Sziasztok! Ebben a mai videóban slime-okat fogok bontozni. Már csináltam 9-et, 8 kicsit, egy nagyot. Egy zöld, egy lila. Hozok egyet. Hú, ez egy szürke. Ez így néz ki. Ebben nincsen ebben nincs csillámpor, csak a festék csillámpor. Egyébként jó. Itt minden slime-ban az állagát és a színét pontozom. Itt az állaga, hát puhának puha, puhának puha, de viszont a szín annyira nem tetszik, mert szürke. Állaga 10/10, és valójában 10/6. A színe az akkor megy a dobozba vissza. Ez megvan. Ez egy ilyen szép zöld. Az utolsó slime-ot, a legnagyobbat úgy szeretném, hogy a legutoljára, de lehet ez nem úgy esik. Nos, ebben van ilyen csillámpor, meg van ilyen arany csillámpor, szóval hát annyira ennek az állaga nem valami jó. Már szétbökik a kezemet a csillagok. Igen. Állaga 10/8, 10/9, de csak a csillag, ami egyébként puha. Színe miatt 10/10, a legszép. Mi van? Legszebb. Oké, szóval ez is megvan. Ez a kedvencem közt. Nézd, így, és akkor így. Most mondtam, semmit nem értetek, hogy tettetek, hogy így. Na, hát ez nagyon jó lett. A színe 10/10. Az állaga viszont 10/9, mert annyira nem puha, de viszont ez volt az első slime-om, és ebbe kicsit túl raktam az aktiválót. Ezért ez kemény lett. Na, akkor 10/8 az állaga, szóval mondtam. Na, így. Lila! Ez meg ehhez hasonlít, csak ez nem csillámos, de csillámos. Ebbe is, mint ebbe van, olyan csillámok vannak, csillag és ilyen lila csillámpor egyben, meg arany is. Hát ennek a színe, a lila, nem annyira tetszik, már 2 van belőle, de ez jobban. 10/9, állaga 10/10. Ennyi. Na. Figyeld, így voltak. Persze. Mind a 2 lila, érted? Azt annyira valahogy nem kedvelem. Az állaga ennek a legjobb. A színe viszont 10/6. A leggyengébb eddig a színe. Ilyen aranyféle. De amikor kevertem ki, nagyon szép volt. Nem. Csillog. Hát 10/7-re viszem fel. Az állaga viszont 10/10. Ez is megvan. Szóval megy azért. Már csak 4 slime van. 5, bocs.
Ó, ez így néz ki a dobozba. Ez viszont nagyon kicsi lett, ez lett a legkisebb. Ezt még tegnap csináltam. Ebben viszont nagyon sok csillámpor ment. De csak úgy mondom, szerintem holnap is lesz videó. Nem tudom. Hú, ez jó lett. A színe annyira ilyen 10/8, mert tele csillámporoztam. A színe viszont 10/9. Na, jó. Most már nem. Csak úgy elveszek egyet. Ó, ez is nagyon szép lett. Ebben vannak viszont kövek. Ez is nagyon tetszik. Hát nem tudom. Nagyon tetszik. 10/10 az állaga és a színe is. Lila? Na. Ez is. Na. Gyere már. Na, jó, fel meg itt maradt. Na. Ennek nagyon szép lila színe lett. Kék, meg lila egyben, nagyon szép, allaga színe, minden 10/10. Na, hát erről már kívülről tudom, az állaga az 10/7, nem 6, mert nagyon kemény lett, de majd veszek még ragasztót, és tudok megcsinálni. Szóval hát 10 nem tudom az állaga, vagy nem. A színe pedig 10/8. Az a csoda. Ez gyönyörű. Zöld színű lett. A legnagyobb slime. Ezeket kicsit arrébb tolom. Wow. Mindjárt mutatok valamit, várjatok. Csak gyorsan, nem tudom megcsinálni. Na. Jó, mindegy. Ja, most sem csöppent. Hát most annyit szeretnék mondani nem sokára a videó vége felé, hogy gyertek holnap is a holnapi videómra. Hogyha lesz, hogyha nem lesz, akkor meg holnap utána, de hát a következő videómra, majd lesz, nem tudom mikor. De nagy valószínűség, hogy holnap is lesz, olyan 11 dél körül, nem tudom. És gyertek sokan, mert hát gyertek, és hát még egy kicsit hát nem, mielőtt kérdést tennétek fel, szia Bendi, nyugi, mielőtt kérdést tennétek fel, ez ilyen mindenes oldal lesz, tehát fogok ilyen Fortnite, Roblox, minden játék, slime-os videókat, mindent ki fogok rakni, és igen, ez egy mindenes oldal lesz, csak iratkozzatok fel ahhoz, mert nem teszem meg. És hát most itt az lenne a lényeg ebben az utolsó, nem tudom, hogy hány másodpercben, hogy majd akkor holnap a videóra. Sziasztok!